Az első magyar református egyház tagja, presbitere, a mai jótékonysági műsorvezetője. Szeretettel köszöntök mindenkit, akik eljöttek, hogy részt vegyenek a kulturális rendezvényünkön. Illetve szeretettel köszöntöm azokat is, akik az interneten néznek meg minket. Szeptember 18-a a Magyar Kulturális Örökség Napja. De mi is ez az örökség? A kultúra mindaz, ami emberré formál minket, a kultúra alatt a szokásainkat, a hagyományainkat összességét, a társadalom közösen alkotott szellemi értékeit értjük. Mi mindannyian valamilyen formában kötődünk a magyar kultúrához, a magyar kulturális örökség része életünknek, emlékeket idéz fel, meghatározza napjainkat, magába foglalja az összetartozásunkat. A kultúra szó eredetileg a föld megművelését jelentette. Mint ilyen, tökéletesen kifejezi, hogy ahogy a földet, úgy a kultúránkat is folyamatosan gondozni, művelni, törődni kell. Miközben a magyar kultúránkat ünnepeljük, egyúttal műveljük is. A mai műsorunk is ezt a célt szolgálja. Kezdjük tehát a Magyar Kulturális Örökség napjára ünnepségét. Kezdjük el egy imával. Havasi Katalint, a gyülekezet tagját kérem fel, mondjon egy imát, kérje Isten közösségét velünk. Adjuk meg a fejünket és imádkozzunk. Örökkévaló Istenünk, 1000 esztendő annyi előtted, mint egy pillanat, de nekünk egy nap is oly hosszú és olyan sokat jelent. Légy áldott azért, hogy ma is megmutattad gondviselő irgalmadat. Összegyűjtöttél minket, hogy együtt a te házadban töltsük ezt a különleges délutánt magyar testvéreink és amerikai barátaink körében. Kérünk engedd, hogy a mai napot úgy használjuk föl, hogy abból nevedre dicsőség, reánk pedig áldás fakadjon. Engedd, hogy ez a nap legyen számunkra erőnek forrása, amelyre oly nagy mértékben szükségünk van. Szerető mennyei Atyánk, te mindannyiunkat név szerint ismersz. Ismered minden gondolatunkat, minden vágyunkat, minden törekvésünket. Te tudod, ki milyen szívvel jött ide. Kérlek, adj a búsrakodóknak vigasztalást, a betegeknek gyógyulást, a megfáradtaknak fölfrissülést, a kevés szívűeknek alázatot, a kételkedőknek hitet. Mindenkinek azt, amire szüksége van. Add, hogy meglássuk, hogy elsősorban reál van szükségünk. Hadd táruljon ki most szívünk üzeneted, kegyelmed, végtelen szereteted befogadására, hogy életünk átformálódjon és épüljön a te akaratod szerint. Jézus nevében kérünk. Ámen. Köszönjük ezt a szép imát. Now, our chief elder tündekarai welcomes our guests in English, és lelkészünk Bátori Zoltán magyarul köszönti a vendégeinket.
and also continue the celebration with our program. And in addition, today we honor our dearest friends, László and Máriát. It's an honor for us for you to be here, and we look forward to the rest of the program. Again, thank you for everyone who came, and we hope you enjoy the program and the rest of the afternoon. Hálás köszönet! Tisztelt vendégeink, kedves barátaim! Ez a mai délután egy különleges Magyar Örökségi Ünnepnapja. Ünnepnap. Ha jól gondolom, mindig büszke volt a magyarságunkra. Akár Dániában, Lengyelországban, vagy Pakisztánban kérdeztek származásomra. De igazából, amikor Amerikában megérkeztem, és itt összevetettem nemzetem hagyományait, tudományát, művészetét, akkor ébredtem a magyarságról. Azt hiszem, hogy amikor minket önök hallgatnak, akkor joggal érezhetik azt, hogy egy felfokozott, már rajongó szeretet köt minket a magyar örökséghez, legyen az tudomány, művészet, ami édes anyanyelvünk. Kérem, bocsássák meg ezt nekünk. Előadónk a magyar kultúra szeretetéből lépnek fel ebben a műsorban. Többnyire, néhány kivételtől eltekintve, nem abból élnek, amit ők művelnek itt. Csupán az ő szeretetükkel kötődnek ahhoz, amit művelnek. Kérem, figyeljünk és koncentráljunk az emberre, akiből az a szeretet sugárzik. Kívánom, hogy érezzék magukat jól ebben a szeretetteljes családban. És aztán ismét térjenek vissza, hogy együtt örvenjünk, együtt élvezzük mindezt. Kívánok jó szórakozást mindenkinek! Az üdvözlő szavakat muzsikaszó kísérte. Folytassuk tovább. A kulturális kincseinkről beszélünk. Az egyik legfontosabb ezek között a tánc. A tánc közösséget formáló, sőt közösséget teremtő műfaj. A magyar néptánc pedig nem csak a kultúránk része, de nézni is szép. A táncban létező kulturális örökségünk is csak akkor marad fenn, ha ápoljuk. Köszöntsük most a hagyományaink jól ismert őrzőit, akik Amerikában már több mint 50 éve ápolják a magyar néptáncot, és ma is megörvendeztetnek minket a magyar népművészet szépségeivel. Következik a Kárpátok néptánc együttes történetes bemutatója Valsányi Csaba vezetésével. Oda mellé.
néptánc mindenkit gyönyörködte, köszönjük a Kárpátoknak. A körünkben köszönhetjük Széles Tamás főkonzult és Palmedéva konzult, a Rosszakkereszi magyar főkonzulátuson. Köszönjük, hogy eljött egy rendezvényünkre. Széles Tamás szeretne néhány üdvözlő gondolatot megosztani a műsorunk elején. Tisztelettel átadom a szót Magyarország hivatalos képviselőjének. Köszönöm szépen, nem akarok nagyon mentegetőzni, de mégis muszáj, hogy elkéstünk, bocsánatot kérek. Nem tudom, most már 6 éve itt vagyok, ez az első alkalom, hogy valahol időben kezdtek ezek szerint, mert 7-es percet késtünk. Általában mindig megegyezünk videóidőben, ehhez képest most itt elkezdett a műsor, értem. Még egyszer elnézésnek a forgalom olyan volt, meg most az elmúlt napok elég kemények voltak, meg a következők is lesznek számunkra bizonyos okok miatt már a munkánkat illetően. Minden művelt nemzet nem csak kegyelettel viseltetik, de fennállását is biztosítani igyekszik azon műemlékeknek, melyek dacolva a századok viharaival egyenként művelődési történelmének egy-egy dicső lapját, ősei munkájának egy-egy századokra szóló jelét képezik. Kissé kopottas, nehéz szavak ezek, de engedjünk az időnek. Pontosan 150 éve, 1872. április 7-én kelt rendeletével hozta létre a Magyar Királyi Vallás és Közoktatási Miniszter a magyar műemlékek védelmét szolgáló első saját állami intézményünket, a Magyarországi Műemlékek Ideiglenes Bizottságát. 150 éves tehát a magyar műemlékvédelem. Nem tévesztettem össze a meghívás tárgyát, tudom, hogy a magyar örökséget jöttünk ide ünnepelni. És jó helyen, jó időben járunk. Ez a hétvége az anyaországban a kulturális örökség napjai. Számba vettük, kinyitottuk és megmutattuk az otthoniaknak, hogyan is óvjuk, fejlesztjük mindazt a bőséget, melyet ránk hagytak az elmúlt évszázadok. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves magyar barátaim! Mi lehet a feladata a 21. század 3. évtizedében a magyarnak, hogy amit megörökölt az ősöktől, rábízza az utódokra. Ha már megvédte Egervárát Dobó István a töröktől, újítsuk fel. Ha már lepusztította a budai várbazárt a kommunista-szocialista rendszer, újítsuk fel. Folytathatnám a sort, hiszen az elmúlt 12 évben a magyar választók akaratából folyamatosan kormányzó Orbán kabinet sok más mellett arra is képesnek bizonyult, hogy bőséges forrásokat biztosítson műemlékeink védelmére, szépítésére, megőrzésére. A munka nem állt le, és bár az ismert geopolitikai okok miatt a források bizonyára szűkülni fognak, biztosak lehetünk benne, hogy tovább szépülnek műemlékeink a következő években. Nem kis örökség lesz ez majd, higgyék el nekem. De térjünk rá szellemi örökségeinkre is. Vajon mit kell tennünk azért, hogy nemzeti kultúránk a mai kor kihívásait is állni tudja? Ne tűnjön abitasnak, régi módinak, mondjuk egy népszokás felelevenítése, vagy egy néptáncprodukció, amit is láttuk. Hát büszkén, egyenes tartással mutassuk meg a Facebook huszároknak, akiknek az a legfontosabb kultúrálassuk, hogy kikosztolják a napi reggelőket, vagy a TikTokon táncikálóknak. És itt ebben látom az önök nagyszerűségét, több mint 12 000 kilométerre az anyaországtól. Igen, önöknek fontos a népi tánc, népi szokásaink megtartása, nemzeti ünnepeink méltó emlékezete, művészeti produkciók bemutatása. A Jóisten áldjon meg önöket ezért, és kérem higgyék el, a mai magyar kormányzat tudja, ismeri ezt az elköteleződést, és nagyra értékeli. Végül is ezért hívjuk jogosan nemzeti kormánynak. Szeretném felhívni a figyelmet, hogy minden nehézség ellenére, koronavírus, járvány, háború Ukrajnában, energiaválság Európában, és nem folytatom, szóval minden nehézség ellenére nemzetpolitikai céljaink töretlenek. Nagy figyelemre számíthat már évek óta
nem csupán a Kárpát-medencei szórvány, de az 5 kontinensen létező diaszpóra magyarsága is. A napokban foglalják el helyüket újra az új Körös és ösztöndíjasok, és várhatóan jutnak anyagi források további programtámogatásokra is. És ha már a műemlékekkel kezdtem, hadd fejezem be azokkal. Az elmúlt 5 évben sikerült pénzt szerezni kormányzati forrásokból egy trianoni emlékünk felállítására a San Fernando völgyi református templom udvarán, egy Szent István szobor emelésére a római katolikus templom udvarán, és hétfőn kerül fel a falra a USC Egyetem Locker intézetében Olá György Nobel-díjas vegyész professzor márvány és bronz emléktáblája. Ráadásul ígéretem van rá, hogy 2 év múlva Vincent József hercegprímás kaliforniai missziós pásztorútjának 50. évfordulóján szobrot avathatunk a bíboros tiszteletére. Remélem önök és majd az utókor nem felejtik el, hogy hol állnak ezek a magyar örökséget képező alkotások. Hölgyeim és uraim! Kérem, adjanak még nekem néhány percet értékes idejükből. Tudom, láttam a meghívásban, hogy Cser László és Mária önzetlen tevékenységét, melyet az amerikai magyarságért és a magyar kultúra fenntartásáért tettek az elmúlt évtizedekben, díszoklevéllel honorálják. Gratulálni szeretnék én is Máriának és Lászlónak. Gondolom, a méltatásra rövidesen sor került, nem is én vagyok méltó arra, hogy ezt megtegyem, hanem azok, akik évtizedek óta ismerik őket és munkásságukat. Én csupán annyit kívánok, hogy még sokáig legyenek közöttünk, segítsék a magyar örökséget átvinni a jövőbe, biztatni azokat, akik tovább értik az zászlót. Amit ezért engedjenek meg, hogy az ünneplésük részeként egy jeleneteket majd én is átadhassak nekik. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Köszönjük szépen a üdvözlő szavakat. A gyülekezetünk már 96. éve a magyarságot tekinti összetartó erőnek, és bízunk benne, hogy még sok évtized vár rá. Legszebben magyar nyelven költőink tudnak fogalmazni. Ezek körül is egy kiemelkedő költőnk Petőfi Sándor. 1847-ben az őszi magyar szeptemberben íródott szomorúan szép versét Finta irodalmat előtt. Engedjék meg, hogy előtte egy pár szót szóljak Petőfiről, egy kicsit nem megszokott fókuszban. Emlékével ünnepeljük Petőfi születésének 200. évfordulóját ez évben és 2023-ban is. Pár érdekességet szeretnék mondani a magyar romantika költőjéről, ami nem igazán köztudomású. Petőfi Sándor 26 évet élt meg. Egy csekély idő alatt munkássága világirodalmi rangová nőtte ki magát. Közel 1000 verset írt, ebből 850 maradt fenn. Karrierjét 18 éves korától számítjuk. Tehát 8 év alatt írta, ez évente átlagosan 125, tehát 3 naponta írt egy verset. A János Vitéz 6 nap és 6 éjszaka készült el. Petőfi a kapcsolata építésben is remekelt. Balkezes volt, mindkét kezével jól tudott írni, kitűnően rajzolt, sokat sportolt, vívott, evezett. Egy esetben a Dunából ki is mentett egy illetőt. Kiváló nyelvérzékkel bírt, németül, olaszul, franciául beszélt. Imádta a feltűnést. Zsinóros Attilához és a kocsmához ragaszkodott. Abban az időben, amikor mások Attillát és Cilindert voltak, illetve frakban és cilinderben jártak. Petőfi Sándor szeptember végén. Még nyílnak a völgyben a kerti virágok, még zöldel a nyárfa az ablakevő. De látod a mottan a téli világot? Már hót akarál el a bércétető. Még ifjú szívemben a lángsugarú nyár, s
s még benne virít az egész kikely. De íme, sötét hajam, őszbe vegyül már, a téldere már megüti fejemet. Elhull a virág, elviramlik az élet. Ülj hitvesen, ülj az ölembe ide, ki most fejedet kebelemre tevéd le. Holnap nem omolsz-e síron föl ide. Ó, mondd, ha előbb halok el, tekerimre könnyezve borítasz-e szemfölelet, s rábírhat-e majdon egy ifjú szerelme, hogy elhagyod érte az én nevemet. Ha elhagyod egykor az özvegyi fátyolt, fejfámra sötét lobogó lakaz, s én feljövök érte a síri világból, az ég közepén, oda leviszem azt. Letörleni vélek, könnyűimet érted, ki akkor is, mindig, örökké szeret. Petőfivel még találkozni fogunk a műsor második részében. Most viszont váltsunk műfajt, de maradunk a magyar kultúránál, és maradunk a finta családnál is. A magyar lélekhez hozzátartozik az ének, a népdal, mint a naphoz a fény, a mezőhöz a virág, anyához a gyermek, a néphez a hazaszeretet. Ha vidám vagy, ha búslapodsz, ha ünnepelsz, ha gyászolsz, ha szerelmes vagy, mindig találsz olyan magyar nótát, ami a hangulatodhoz illik. Régi szép magyar nóták és dalok, hát hadd szálljanak most is itt, Finta Ilona Banda előadásában. Good afternoon. I will have a short presentation in English about Hungarian folk songs, and I will sing in Hungarian. My resources for the presentations are from Ugrin Gábor, Lukin László, and Lukin Lászlóé. Hungarian folk songs and singing. Folk singing is one of the most ancient forms of folk music. Their origins and composers are unknown, yet many generations sing them, each adding to them or changing them a bit, intentionally or by chance. Their purpose is vast. They are sung for entertainment, for transmitting useful information and wisdom, and for sharing life lessons on love, harvest, and the human condition. Folk songs help us remembering important events and people. They provide music for dancing and provide good rhythm for labor. And of course, they are for storytelling. The MTA, the Hungarian Department of Folk Studies, counts 150,000 Hungarian folk songs in its collection. Béla Bartók collected 14,000 Hungarian folk songs, and Zoltán Kodály collected 30,000 Magyar songs. There is extensive research on Hungarian folk music and singing. I will briefly mention their three main categories: the even beat songs, the old style songs, and the new style songs. So the first category, the even beat melodies, are songs for children. They may have an Anatolian or Turkish origin, and we know them as Hintapalinta, Süsfelna, Ég a gyertyai. The second category, the old style melodies, are dated, reaching back possibly to the pre-Hungarian conquest era, pre-honfoglalás. There are many subcategories within this main category, like the descending pentatonic melody, ereszkedő ötfokú melódiák, the chanting melodies with a possible Hebrew Jewish influence, zsoltár típusú és kódus énekek, and another type, the songs of lament, sírató énekek, ballads. The third main category are the new style melodies. These are also very old.
These are from the post-Hungarian conquest after honfoglalás era. And these songs have a strict, steady rhythm, and usually, in comparison to the descending, the other one that comes from the top and goes down, these have dome shape. So they start at a music note, and they go up, and then they go down. That's how we can differentiate them. These songs are katona éneket, the songs of military life, and the songs of day labor, and they are excellent songs for dancing. The MTA counts around 60,000 of these new style folk songs. Wonderful examples of the new style songs will be presented in the second part of our program today, presented by the Dalos Pacsirta éneket. So I will present some of the old style song, and I would like to ask for your, I will ask forgiveness for my rough English translations of these songs, and for my technique, my voice, as I will be taking the liberty of bending these songs to fit my skill set. The first one is Megrakják a tüzet. This is an old style melody, a descending pentatonic scale song containing only 5 notes. It's from the Dunántúl region and from the west and southern regions of Hungary. The lyrics in English go as: people set fires, and the fires eventually die out. There is no love which would eventually not die out. Yet, baby, please do set your fire, make it burn high. Let me warm up my weak hands next to it. My weak legs are so cold. My jacket is getting rained on, and my good-dressed horse is becoming sad in the woods. Megrakják a tüzet, mégis elaluszik, nincs az a szerelem, ami el nem múlik. Rakd meg, babám, rakd meg, lobogó tüzedet, hadd melegítsem meg gyönge kezeimet. Gyönge lábam fázik, köpönyegem ázik, piros fejkaripám az erdőkön fázik. Thank you so much. I will have 5 more songs, so I think let's wait with the clapping until I finish the whole set, and I will bow, and I will appreciate your clapping then, just to save time. Thank you. So the second song is részesíti. It is from the Dunántúl, the western region of Hungary. It is an old style folk song with a descending pentatonic scale and with a varying rhythm pattern. The English translation goes as: day laborer, pack your carriage tightly, even if the thorns poke your hands. The more they poke your hands, the better your carriage will be. Day laborer went to the fields barefoot to plow. He left his shoes at home as he lost both their soles. 9 metalsmiths declined the job of replacing them, as none of them could make them adorned with roses. Béres legény, jól megrakd a szekeret, sarjú tüske böködi a tenyeret. Mennél jobban böködi a tenyeret, annál jobban rakd meg a szekeredet. Béres legény, mezítláb ment szántani, otthon hagyta a csizmáját patkolni. Kilent kovács nem merte elvállalni, egy sem tudott rózsás patkót csinálni. Besides the songs of lament, shirató, and chanting, Zsoltár songs have a possible Hebrew or Jewish origin or influence. These types of songs are usually found in the eastern parts of Hungary and in Transylvania and in Moldova. So was this well-known melody, Szivárvány Havasán. The English translation goes as: in the Havas mountains of the rainbows, a fully grown rosemary bush is dying. It doesn't like its home. It
it wants to leave. It should be removed from its home and be moved to a new environment. It must be removed from its current home and moved to a different environment. Szivárvány havasan, felnőtt rozmarin szál, nem szereti helyét, el akar bújdosni. Ki kell onnan venni, s új helybe kell tenni. Ki kell onnan venni, s új helybe kell tenni. The fourth song, Szélről legeljetek, is a fast-paced song from Rábaköz, the northwest area of Hungary. It is collected in the 16th, 17th century. It is a great song for dancing, ugrós, and for singing in rounds, perpetual canon. The lyrics are about livestock and their path to the markets, locating drinking wells, listing the important cities of water sources such as Szél, Szany, Rába-Szentandrás, and Sobor. The English translation goes, graze on the side of the road, don't walk into the woods. If you walk into the woods, you may bump your heads on the trees. Water wells are found in Szél, Szany, Szentandrás, and Sobor. Szélről legeljetek, fának ne menjetek, mert ha fának neki mentek, fejeteket beveritek. Szilikút, Szalikút, Szentandrási Sobrikút. Number 5, storytelling songs, such as ballads, are full of suspense, just like this followed song from northern Hungary, from the Mátha Mountains. It is about livestock, shepherding, and about a notorious outlaw, Betyár Vidróczki Máté. The English translation goes as, the famous herd of Vidróczki, the outlaw, is ringing their angry bells in the Mátha Mountains. Ringing their bells, being upset because they cannot find Vidróczki. The livestock roams and roams around the weeds. Hey, where do we go from here? To the middle of the deep round forest. The sun is setting, but there is nothing or nobody around here. The thick forest will be my dwelling tonight. I will sleep under the rosehill bush as my residence. A Vidróczki híres nyája, csörög morog a Mátrába, csörög morog a Mátrába, mert Vidróczkit nem találja. Megyen az nyáj, környes körül az alján, ugyan hol állok a lejbe, kerek erdő közepébe. Esteledik már az idő, szállást kérnék, de nincs kitű. Sűrű erdő a lakásom, csipke bokor a szállásom. Is a folk melody which is found all throughout Hungary and its area, and it has a fast-paced rhythm which bring in another important influence on Hungarian folk music, the Romani, Gypsy, Cigány influence. This song and the fast-paced folk melodies, gyors, friss, in folk dancing may lead into csingerálás, a form of Romani improvisational fast dancing style, and its pair is also found in singing, an improvisational rolling of random syllables, pergetés.
English translation. The plums are falling from the trees as I'm coming home from the fields. Hey, little ducklings, Cornish and cornmeal. My little hat is black, adorned with a peacock feather. Hey, little ducklings, Cornish and cornmeal. Hull a szilva a fáról, most jövök a tanyáról, ej, haj, rucca, kukorica, derce, kis kalapon fekelt, a tolla van benne, ej, haj, rucca, kukorica, derce, tinda-ri-ta-ri-tanda, tinda-ri-ta-ri-tanda, tinda-ri-ta-ri-ta-ri-ta-ri-ta-tinda, tinda-ri-ri-ta-ti-tanda, ra-ta-ra-ta-ra-tanda, tira-ra-ra-ta-ta-ri-ta-ri-ta-tanda. Azt hiszem, hogy itt Amerikában is büszkék lehetünk a népdalainkra, de nem csak a népdalainkra, hanem a népdalaink előadóira is. Köszönjük szépen vannak. És a népdalokkal még találkozni fogunk, ahogy Vandával is egy kicsit később a műsorban. Térjünk vissza a költészethez. Szuhanics Albert költő, aki már nincs köztünk, 2021-ben halt meg, talán nem sokunk számára ismert, de szavainak szépsége megragadó. A költő hazaszeretetről szóló versét Anna rész adja elő. Szuhanics Albert, magyarságtudat. A nagyvilág titkokat rejteget. E földön élsz, nézd, mennyi gazdagság. Várnak reál hegyek, tengerek, új városok, vagy ősi csodák. Bejárhatod a földet mindenütt. Vannak, ahol a népek gazdagok. Bármerre mész, valami szíven üt, mert érzed azt, én magyar vagyok. Hazát cserélsz, ez származást sosem. Magyarország örök otthont. Beszélsz te idegen nyelveken, mégis tudod, én magyar vagyok. E kis sziget a népek tengerén, íme, e hely, ahol a föld magyar. Erős gyökér az éltető remény, nem tépi el a végzetes vihar. Itt mindent véd az ősök szelleme. Tisza, Dunalást összetartanak. A rónaság, déli báb képzete, e csend üzenünk, és nem a nagy szavak. Magyarország nekünk a nagyvilág. Itthon vagyunk igazán boldogok. Bárhol élünk, itt van a mi hazánk. Egy az igény, hogy én magyar vagyok. Köszönjük, Anna! Mi, akik most itt vagyunk, még ha nem is magyar az anyanyelvünk, vagy nem is Magyarországon születtünk, a magyar kultúrát őrizve valamennyien, mindannyian magyarok vagyunk. És vannak közöttünk olyanok is, akik évek óta a családjukban, a közösségünkben kiemelkedően sokat tettek és tesznek a magyar kultúra fennmaradásáért. Évek óta hagyomány nálunk, hogy a gyülekezetünk, a Los Angeles-i első magyar református egyház, a magyar közösség tagjai közül oklevéllel ismer el valakit, aki a magyarságért, a magyar kultúra és a magyar hagyományok ápolásáért hosszú ideje kiemelkedő munkát végzett. Idén a választásunk tavalyhoz hasonlóan egy házaspárra, Cser Máriára és Cser Lászlóra esett. Valószínűleg mindannyian ismerjük őket, a házaspár évtizedek óta közöttünk éli életét. Sok mindent tudunk róluk, de szeretném megkérni napjainkra, hogy mutassa be néhány szóval a házaspárt és az életútjukat. Nagyon szívesen. Cser László és Mária
1970 óta tagjai a Los Angeles-i magyar közösségnek. Mindketten zenepedagógusok és hivatásos zenészek. Az elmúlt 52 év alatt aktív résztvevői voltak a Los Angeles-i magyar kulturális életnek. Számtalan rendezvény, színházi előadás és templomi műsor önzetlen közreműködői, mint például, a lista nagyon hosszú, de csak lerövidítem, Tália Színház előadásaiban, Szörényi Éva által szervezett Széchenyi tejákon, Kodály emlékműsorokon, Öreg Cserkész Szövetség rendezvényein, Hiltonban tartott Hercei kabaréban, és hivatásos zenészként számtalan magyar bálon, mint László és Mária zenekara szórakoztatták a közönséget. László a zongoránál, Mária pedig csinosan, szép ruháiban, mint hegedű művésznő szolgáltatta a zenét. És hol? Cserkészbálakon, sajtóbálakon, diákbálakon, szabadságharcos bálakon, sportbálakon, és még nem is tudom, még valami talán ki is hagytunk. Azon kívül feléptek a csárdás és a 70-es évekbeli balatoni étteremben is. Marika amellett, hogy hegedűművész, a magyar nyelv szerelmese, szereti a verseket, prózákat, vagy akár színészi alakítást is szívesen elvállalja. László zenei vezető, zongora kísérő szerepet látta el, és a Los Angeles City College emeritus professzora. Mindketten túlmenően amerikai vonalon is öregbítették a magyarság jó hírét hosszú hotelszerződésekkel és zenetanárokként is. 52 év után és szívvel, lélekkel magyarnak vállalják magukat. Lelkesedésükkel és humorukkal felvidítják a közönséget, és élvezettel hallgatjuk előadásaitokat. Isten áldjon meg benneteket! A Jóisten állása legyen velük, a szorgalmas, önzetlen munkájukért, és amiért oly sok örömet és kellemes percet adtak a vendégeknek előadásaikkal. Gratulálunk! Mert én is szeretnék még pár szót mondani, én is szeretnék egy kicsit dicsérni ezeket. Our congregation would like to dedicate this very special event to our dear friends, Mária and László Cser. Throughout their many years, Mária and László dedicated their lives to serve the Los Angeles Hungarian community as well as others all over the world. Their life is a blessing not only to their family, but to countless individuals whom they have ever touched. Thank you for your work. És a oklevelek mellett Széles Tamás is szeretne egy kis ajándékot átmondani. Oklevél szövegét is hadd olvassam föl, hogy tudjuk, hogy mi áll azon.
A Los Angeles-i első magyar református egyház gyülekezete a mai napon, 2022. szeptember 18-án az amerikai magyarságért, a magyar kultúra fenntartásáért, a közösség ügye iránti önzetlen áldozatos munkájáért, nemes magatartásáért és tetteiért Cser Máriának és Cser Lászlót professzornak széleskörű megbecsüléssel a gyülekezet ezen díszoklevéllel elismerését fejezi ki. Today, on September 18, 2022, the First Hungarian Reformed Church of Los Angeles expresses its appreciation to Mária and László Cser for their selfless, sacrificial work, noble spirit, and action in the Hungarian American community, for the preservation of Hungarian culture with this honorary certificate. Köszönjük szépen! A Jóisten áldását kérjük rájuk, adjon nekik erőt, egészséget, boldogságot a következő évekhez. Angolul folytatom tovább, mert olyan fellépők jönnek, akik nem Magyarországon születtek. You don't have to be born in Hungary to have a Hungarian mother tongue, to have a Hungarian heart. This truth is confirmed by two members of our congregation, Cser and Oliver Mónos. Through their work in the congregation, they prove that they are both Hungarian at heart. We are lucky to be able to call them members of our community. They are blessed with musical talent also. In the following minutes, Oliver Mónos takes over on piano and Cser on flute. Our pianist Oliver Mónos plays his own composition, Someone Who I Admire. Then comes Julia Hajgó's composition, Cruise Ship, with Dr. Cser on flute and Oliver Mónos on piano.
A műsorunk második fele is sok érdekességet tartogat, és a fináléról nem is beszélnek. A szünetben alkalom nyílik az előzőben a magyar művészeti kiállítás megtekintésére, a kiállított tárgyak megvásárolhatók. Akkor talán